elkezdődött a visszaszámlálás Fábián-Sebestyénben, mivel ebben az órában megkezdődött Topolcsányban a 2-es fogathajtó világbajnokság, és ezt követően 2 év múlva itt, ezen a helyszínen kerül megrendezésre a következő, és nekünk ez a felkészülési időszak nagyon fontos, hogy azokat a magyarországi lovas eseményeket megrendezve hűen adjuk vissza azt a hagyományt, amit mi korábbi évtizedekben megteremtettünk. Ennek a helyszíne Fábián-Sebestyénben lesz 2015. augusztus végén. Most a következő napon személyesen felkeressük ennek a világbajnokságnak a helyszínét, ahol megfelelő tapasztalatokat gyűjtünk, illetve meghívjuk a fogathajtó világ fogatait a mi rendezvényünkre, és úgy gondolom, hogy az elkövetkezendő 2 év meg fogja határozni a mi tevékenységünket, mégpedig azért, mert erre a világbajnokságra szeretnénk olyan módon felkészülni, ami méltó lesz a magyar fogathajtáshoz, a magyar sportélethez, a magyar köztársasághoz, a magyar hagyományokhoz. Nem kis feladat elé nézünk, mivel várhatóan itt is majd közel 80 fogat és 31 néhány nemzet fogja képviseltetni magát. Éppen ezért azt gondoljuk, hogy minden feltételt megpróbálunk biztosítani az elkövetkezendő 2 év a felkészülésről, az infrastruktúra további bővítéséről, és minden egyéb olyan feltételnek a megteremtéséről fog szólni, ami ennek a sikeres világbajnokságnak a megrendezését fogja megvalósítani.